Vážení diváci, dovolte mi, aby som vás srdečne privítala pri našom dnešnom stretnutí a zároveň stručne oboznámila s programom nášho vysielania. Po úvodných správach vám premietneme krátky zostrih z udalostí našich tohtoročných chodov a následne vás zavedieme do kultúrneho domu, kde sa dňa 14. novembra konala slávnosť venovaná našim jubilantom. Tisztelt engedjék meg, hogy sok szeretettel köszöntsem Önöket mai találkozásunk alkalmából, és röviden ismertessem adásunk tartalmát. A híreket követően egy rövid összeállítást láthatnak községünk búcsúi vásárának eseményeiből, majd ellátogatunk a Kultúrházba, ahol november 14-én ünnepséget tartottak jubilánsaink tiszteletére. Oznamujeme občanom, že najbližší odvoz komunálneho odpadu z Kukanádob sa uskutoční v piatok 5. decembra. Felhívjuk lakosaink figyelmét, hogy a legközelebbi kommunális hulladékszállítás a Hukákból december 5-én pénteken lesz. V niektorých obciach je živý adventný kalendár už viacročnou tradíciou a keďže aj u nás prejavili viacerý záujem, radi by sme sa tento rok k tejto krásnej iniciatíve pripojili. Podstatou živého adventného kalendára je, že od 1. do 24. decembra si každý deň jedna rodina vyzdobí jedno okno svojho domu, označené číslom príslušného dňa. Okno bude vo večerných hodinách svietiť, čím vytvorí sviatočnú atmosféru pre všetkých okoloidúcich a na štedrý večer sa všetkých 24 okien rozsvieti naraz. Cieľom tejto aktivity je spájať ľudí, podporiť spoločné adventné naladenie a obohatiť našu obec o sviatočnú atmosféru. Kto by rád prevzal jeden dátum a pripravil svoje vlastné adventné okno, môže sa prihlásiť na telefónnom čísle 0905 649 782 alebo osobne v obecnej knižnici do 26. novembra. Číslo 1 bude patriť oknu obecného úradu. Veríme, že sa nám spoločne podarí vytvoriť čarovnú predvianočnú atmosféru v našej obci a založiť tak novú tradíciu. Tešíme sa na všetkých záujemcov. Néhány településen már évek óta hagyomány az élő adventi kalendárium, és mivel több helyről is érdeklődtek, idén szeretnénk községünkben is csatlakozni ehhez a szép kezdeményezéshez. Az élő adventi kalendárium lényege, hogy december 1-e és 24-e között minden nap egy-egy család feldíszíti otthonának egy ablakát, ellátva az adott napi számmal. Az ablak este kivilágítva, ünnepi hangulatot teremtve fogadja majd a sétálókat, és szenteste mind a 24 ablak egyszerre fog ragyogni. A kezdeményezés célja az összefogás, a közös ünnepi készülődés és a település adventi hangulatának erősítése. Aki szívesen vállalna egy dátumot és elkészíteni a saját adventi ablakát, jelentkezését várjuk a következő telefonszámon 0905 649 782 vagy személyesen a községi könyvtárban november 26-áig. Az 1-es szám a községi hivatal ablaka lesz. Bízunk benne, hogy idén együtt varázsolhatjuk ünnepivé községünk utcáit, és egy új hagyományt is teremthetünk. Szeretettel várjuk a jelentkezőket. Samospráva obce Gbelce vás srdečne pozýva na tradičnú adventnú slávnosť spojenú s Mikulášskou oslavou a Vianočným trhom, ktorá sa uskutoční na námestí obce dňa 7. decembra v nedeľu s začiatkom o 14:30 s nasledovným programom. Po príhovore starostu obce a zapálení druhej adventnej sviečky sa k veriacim prihovorí páter Alexander Puš. Nasleduje vianočný kultúrny program, v ktorom vystúpia žiaci základnej školy Jánoša Štampajho s vyučovacím jazykom maďarským, ženský spevácky zbor pri Čemadoku, ženský spevácky zbor pri základnej škole v Belciach
a spevácky zbor Cantate Domino. Na podujatie zavíta aj Mikuláš, ktorý bude rozdávať darčeky pre všetky prítomné deti, ktoré sa s ním môžu aj odfotiť. Ďalšie programy: Vianočný trh, Vianočný výhliadkový vláčik, varené víno, čaj, pagáče, trdelník, zemiaková špirála, bublinkové wafle, príjemná vianočná hudba a dobrá nálada. Každého srdečne očakávame. Köbölkút község önkormányzata szeretettel meghívja Önöket a már hagyományos karácsonyi vásárral és Mikulás ünnepséggel egybekötött adventi ünnepségre, melyre a falu főterén december 7-én vasárnap 14 óra 30 perces kezdettel kerül sor a következő programmal. A polgármester beszédét és a második gyertya meggyújtását követően Puss Sándor atya szól a hívekhez. Majd a karácsonyi kultúrműsor következik, melyben fellépnek a helyi alapiskola diákjai, a Stampai János alapiskola diákjai, a Csemadok mellett működő asszonykórus, az alapiskola mellett működő asszonykórus, valamint a Cantate Domino egyházi kórus. A rendezvényre ellátogat a Mikulás is, aki minden gyermeket megajándékoz, illetve fényképezkedni is lehet majd vele. További programok: kézműves termékek és kistermelők karácsonyi vására, karácsonyi falunéző kisvonat, tea, forralt bor, pogácsa, kürtős kalács, krumplispirál, buborékos gofri, kellemes karácsonyi dallamok és jó hangulat. Mindenkit szeretettel várunk! Naša obec zakúpila nové profesionálne stroje na efektívnejšiu údržbu verejnej zelene. Nákup bol zrealizovaný z finančnej podpory, ktorú obci nedávno poskytol Environmentálny fond. Községünk a zöld területek hatékonyabb gondozása érdekében újabb professzionális gépeket vásárolt. A beszerzés a Környezetvédelmi Alap által nemrég megítélt pénzügyi támogatásból valósult meg. Malá sála kultúrneho domu bola v uplynulom období vybavená modernou, kvalitnou a trvácnou PVC podlahovou krytinou. Cieľom rekonštrukcie bolo skvalitnenie a spríjemnenie prostredia miestnosti a zároveň zabezpečenie jej dlhodobej udržateľnosti. Zrekonštruovaná miestnosť teraz ponúka dôstojné prostredie pre spoločenské a iné podujatia. Náklady na realizáciu projektu boli hradené z vlastných zdrojov obce. A Kultúrház kisterme a közelmúltban korszerű, minőségi és tartós PVC padlóburkolatot kapott. A felújítás célja a helyiség komfortosabbá tétele és hosszú távú fenntarthatóságának biztosítása volt. A megújult tér méltó környezetet kínál a közösségi és egyéb rendezvények számára. A kivitelezés költségeit a község önkormányzata saját forrásból finanszírozta. Pracovníci technického úseku spolu s obyvateľmi zapojenými do verejnoprospešných prác neustále a s veľkým nasadením pracujú na tom, aby bola naša obec a jej verejné priestranstvá krajšie, upravenejšie a poskytovali kvalitnejšie a príjemnejšie prostredie pre život. Menšie údržbárske práce naši kolegovia úspešne vykonali samostatne a priebežne ich naďalej zabezpečujú. Touto cestou vyjadrujeme úprimné poďakovanie všetkým, ktorí sa na týchto činnostiach podieľali za ich vytrvalú, zodpovednú a obetavú prácu. A technikai ágazat munkatársai, valamint a közhasznú munkálatokban résztvevő lakosok folyamatosan és nagy odaadással dolgoznak azon, hogy falunk és közterületeink egyre szebbé, rendezettebbé váljanak, és élhetőbb környezetet biztosítsanak mindannyiunk számára. A kisebb karbantartási feladatokat kollégáink önállóan és sikeresen teljesítették, és ezek folyamatos ellátását továbbra is biztosítják. Ezúton fejezzük ki őszinte köszönetünket mindazoknak, akik kitartó, lelkiismeretes és áldozatos munkájukkal hozzájárultak e feladatok megvalósításához. Vážení diváci, teraz vám premietneme zábery, ktoré sme natočili na jarmoku počas našich chodov.
Tisztelt nézőink, most a búcsú napján tartott vásárban készült felvételeinket tekinthetik meg. Vážení diváci, v ďalšej časti programu vás zavedieme do kultúrneho domu, kde naša samospráva každoročne pripravuje slávnosť pre jubilantov. Toto podujatie nám dáva príležitosť pozdraviť ich a zároveň vyjadriť úctu všetkým našim skôr narodeným občanom. Naše dni sú často hektické, plné povinností, stresu a schonu a práve takéto chvíle nás pripomínajú, aby sme nezabúdali na naše mamy, otcov, staré mamy a starých otcov, tety a ujov. Aby sme sa zamysleli nad tým, ako im môžeme spríjemniť život a čo pre nich môžeme urobiť. Čas zastaviť nedokážeme a raz zostaneme všetci. Aj v tom spočíva veľká spravodlivosť života. A nesmieme zabúdať ani na to, že ich životné skúsenosti, ktoré nám odovzdávajú, sú neoceniteľné.
Tisztelt nézőink! Következő műsorrészünkben ellátogatunk a Kultúrházba, ahol önkormányzatunk minden évben hagyományosan ünnepséget rendez jubilánsaink tiszteletére. Ez az esemény lehetőséget nyújt arra, hogy köszöntsük őket, és egyben tiszteletünket fejezzük ki idősebb polgártársainknak. Hiszen mindennapjainkat gyakran áthatja a rohanás, a stressz, a kötelességek súlya, és egy ilyen ünnepség emlékeztet minket arra, hogy többet gondoljunk édesanyáinkra, édesapáinkra, nagyszüleinkre, nagybátyáinkra és nagynénéinkre, hogy elgondolkodjunk, mivel szerezhetnénk nekik örömet. Az idő megállíthatatlan, egyszer mindannyian megöregszünk, talán ez az élet egyik legnagyobb igazsága. És nem szabad megfeledkeznünk arról sem, hogy a tőlük kapott élettapasztalat felbecsülhetetlen érték. Vážení jubilanti, dámy a páni, ctení hostia. Je pre nás veľkou radosťou a cťou, že sa dnes môžeme stretnúť a privítať tých, ktorí dosiahli krásne jubileum svojho života. Dovoľte mi, aby som vás v mene sociálnej a bytovej komisie pri obecnom zastupiteľstve samosprávy obce Kbelce srdečne privítala na našom tradičnom stretnutí jubilantov. S osobitnou úctou vítam starostu našej obce Szabolcsa Boju, prednostku obecného úradu Beátu Porúbskú, pátera Šandora Puša a všetky prítomné kultúrne skupiny. S najväčšou úctou však vítam našich oslavujúcich jubilantov a ich milé rodiny a príbuzných. Teraz vám predstavím program dnešnej slávnosti. V nasledujúcich chvíľach si môžete pozrieť kultúrny program, ktorý s láskou pripravili a predvedú deti z materskej školy a spevácky zbor pri Čemadoku a spevácky zbor pri základnej školy v Belce. Po kultúrnom programe zaznie slávnostný príhovor starostu Szabolcsa Boju, po ktorom budú nasledovať individuálne pozdravy a podpisovanie kroniky. Slávnosť zakončí program Lívie Heitmanovej a Petra Wurcera. Prosím, príjmite s láskou kultúrny program, ktorý sme pre vás pripravili a želáme vám príjemné chvíle. Kedves jubilánsaink, hölgyeim és uraim, tisztelt vendégeink! Nagy öröm és megtiszteltetés, hogy ma együtt lehetünk, és köszönhetjük azokat, akik életük szép jubileumához érkeztek. Engedjék meg, hogy Köbölkút község önkormányzata mellett működő Szociális Bizottság nevében sok szeretettel köszöntsem Önöket a már hagyományosan megrendezett jubiláns találkozón. Külön tisztelettel köszöntöm községünk polgármesterét, Bolya Szabolcsot, Porúbszki Beátát, a községi hivatal vezetőjét, Pusch Sándor atyát, a jelenlévő kultúrcsoportokat. De legnagyobb tisztelettel köszöntöm az ünnepelt jubilánsainkat, a kedves családtagjaikat és hozzátartozóikat. Most pedig ismertetem Önökkel a mai ünnepségünk programját. A következő percekben helyi kultúrműsor összeállítást fognak látni, melyet sok szeretettel állítottak össze és adnak elő az óvodások és iskolások, a Köbölkúti Csamadok énekkara és a szlovák alapiskola mellett működő énekkar tagjai. A kultúrműsort követően Bolya Szabolcs polgármester ünnepi köszöntőjét hallhatják, azt követően az egyéni köszöntések és krónika aláírása következik. Az ünnepséget Heitman Lívia és Wurcer Péter műsora zárja majd. Kérem, most fogadják szeretettel az Önöknek készített kultúrműsort, kellemes perceket kívánunk hozzá. Stará mama, to je dáma, že všetkým si poradí. Uteká hneď do školy,
Chcem byť prvá poradí. Vždy má pre mňa milé slovo, pekný úsmev na tvári, uvariť pivo na všetko, vypeká nám do prúdky. Detko, to je kučí veľký, stále niečo vymýšľa, neposedí ani chvíľku, stále drží ruke píku. Príde vo ľúbe strom a fatia celý dom. Večer je detkom naším, vždy sa na ňo veľmi teším. Srdiečko má síce staré, ale lásku vie dať stále. Každý deň nám napečie dobré teplé koláče. Je to náš poklad, ona to vie, všetci ju ľúbime. Naša stará mama, dobrá milá, želáme ti, aby si s nami dlho žila. Rozprávok, aby si mala plné dlane, my ti sľubujeme, nebudeme plané. Dedo je tiež taký iný, stvára s nami lotroviny. Minule ho napadlo, zahra s nami divadlo. Najviac sa mi na ňom páči, že sa vyzná počítači. Každý vidí, každý cíti, že je málo detkovitý.
Gyerekek, gyerekek, mi van ma veletek? Nem maszatos senki, csendben van mindenki, szemetet se hattatok, oly lendesek vagytok. Lássátok, nagymamák, nagypapák, milyen jó unokák, ünneplőben vannak, verseket szavalnak, minden nagymamának, nagypapának forró csókot adnak. Szelíd őszi napfény árad, megsimítva idős fáradt, gondoskodó nagymamákat, dolgos kezű nagypapákat. Szép őszötök legyen, boldog őszötök legyik, bajok, gondok. Kis szívünkbe szeretet, körbeölel benneteket. Két kis kéz megsimogat, arcotokra szánt puszit ad. Éljetek még sok-sok évig, egészségben nagyig tétig. Fel valamennyit, hajoljunk meg mélyen, minden drága idős ember, éljen, éljen, éljen!
pirost is adhatok, sejha betyár kell, magam is az vagyok. Nem vagyok én senkinek sem adósa, él még az én feleségem, édesanyja, édesapja, meg annak az apósa, anyósa, fél kutya fél, míg az ipam napam él, fél kutya fél, míg az ipam napam él. Szebb vagyok én, csak a szemem fekete, fekete, nem vagyok én, az erdőben remelte, remelte, fél kutya fél, míg az ipam napam él, fél kutya fél, míg az ipam napam él. Szomszédasszony piros-barna leánya, leánya, annak vagyok szeretője, babája, babája, fél kutya fél, míg az ipam napam él, fél kutya fél, míg az ipam napam él. Míg azt mondja az a kislány, vegyem el, meg se kérdi, hogy majd mivel tartom el, fél kutya fél, míg az ipam napam él, fél kutya fél, míg az ipam napam él. Eltartom hétköznap búza kenyérre, kenyérre, vasárnap, ha más nem jut már veréssel, veréssel, fél kutya fél, míg az ipam napam él, fél kutya fél, míg az ipam napam él. Úgy tetszik, hogy jó helyen vagyunk itt, úgy tetszik, hogy máskor is voltunk itt. Mulassunk hát 1 vagy 2 óráig, végbúcsunkat még ki nem adják itt. Végbúcsunknak hamar vége lészen, szegény legény akármerre mélyen, akármerre fordítja kalapját, szegény legény így éli világát, akármerre fordítja kalapját, szegény legény így éli világát. Ez a nap más, mint a többi, ezt te is jól tudod. Másképp kelt fel reggel a nap, és másképp jár a hold. Köszöntünk hát téged, ha már így együtt vagyunk. Ajándékul fogadd el, vidám kis dalunk. Boldog, boldog, boldog születésnapot, kívánjuk, hogy legyen még sok ilyen szép napot. Megint egy évvel öregebb lettél, bölcsebb is talán. Őrizd meg az emlékeid, s légy nagyon vidám. Köszöntünk hát téged, ha már így együtt vagyunk, s ajándékul fogadd el, vidám kis dalunk. Boldog, boldog, boldog születésnapot, kívánjuk, hogy legyen még sok ilyen szép napot. Tavasz után eljön a nyár, és ősz után a tél. Minden évben eljön a nap, amikor születtél.
mám dlho vedľa seba. 70 vek je krásny, prežil som v ňom veľa lásky. Vďaka Bohu, že dal mi síly, že tu stojím v tejto chvíli. Vďaka Bohu, že dal mi síly, že tu stojím v tejto chvíli. Spomínam si na čas mladí, kde sú všetci kamaráti. Každý v sebe má osud vrytý, čas, keď nikto nenavráti. Každý v sebe má osud vrytý, čas, keď nikto nenavráti. 70 rokov už mám, na všeličo sa pamätám. Boli chvíle žitia krásy, s Pánom Bohom zlaté časy. Boli chvíle žitia krásy, s Pánom Bohom zlaté časy. Ako ten čas letí, máme 60, dospelé sú deti, nie sa s kým už hrať. Sú to známe veci, nesmieme sa báť. Prídime si všetci, začníme spievať. 60, to nie je žiadny vek, napríklad taká korytnačka žije až 200 liet. 50, 60, to nie je žiadny vek, napríklad taká korytnačka žije až 200 liet. Zažili sme radosť, zažili sme žiaľ. Kde je naša mladosť? Čas nám ho odňal. Sú to známe veci, nesmieme sa báť. Pripíme si všetci, začníme spievať. 50, 60, to nie je žiadny vek, napríklad taká korytnačka žije až 200 liet. 50, 60, to nie je žiadny vek, napríklad taká korytnačka žije až 200 liet. A naši rodičia raz mladí boli, zo srdca všetkým lásku nám dali. Prešlo pár ročkov, krátky je čas, na hlave majú šedivý vlas. Prešlo pár ročkov, krátky je čas, na hlave majú šedivý vlas. Vďaka vám, otec, vďaka vám, mama, za detstvo krásne, úprimný hlas. Vďaka vám, naši rodičia milí, vďaka vám za váš mladosti čas. Neznáme tváre pokryli vrásky, oči pobledli, sú v nich otázky. Či život plynul tak, ako mal, mladosť je krásna, čas ju už vzal. Či život plynul tak, ako mal, mladosť je krásna, čas ju už vzal. Vďaka
Vďaka vám, Otec, vďaka vám, mama, za detstvo krásne, úprimný hlas. Vďaka vám, naši rodičia milí, vďaka vám za váš mladosti čas. Mamička, otec, buďte tu s nami, nenechajte nás na svete samých. Zo srdca radosť robiť vám chcem, ja vás tu ešte potrebujem. Zo srdca radosť robiť vám chcem, ja vás tu ešte potrebujem. Vďaka vám, otec, vďaka vám, mama, za nežnú náruč, láskavú dlaň. Vďaka vám, naši rodičia milí, za ten váš úsmev spomínam naň. Všetko to krásne zostane v nás. Vážení prítomní hostia, veríme, že sme vám spríjemnili chvíle vystúpeniami našich účinkujúcich. Ďakujeme všetkým vystupujúcim a ich vedúcim za krásne vystúpenia. Drahí jubilanti, chceme vám vyjadriť poďakovanie za príklad, ktorý dávate, za trpezlivosť, za lásku, ktorou obohacujete svoje rodiny, priateľov i komunitu. Prajeme vám, aby vás aj v nasledujúcich rokoch sprevádzalo zdravie, pokoj, radosť a pocit, že s láskou na vás myslíme. Dovoľte mi ukončiť tieto slová myšlienkou. Človek je mladý dovtedy, kým je schopný milovať a cítiť vďačnosť. Nech je dnešný deň sviatkom vďaky a lásky. Nech vás Pán Boh žehná a dá vám ešte veľa rokov v zdraví a v láske. Teraz poprosím pána starostu Savolča Boju, aby predviedol svoj slávnostný príhovor. Tisztelt ünneplő közönség, reméljük sikerült kellemes perceket szereznünk önöknek az előadott műsorszámokkal. Ezúttal köszönjük szépen a fellépést minden előadónak és felkészítőiknek. Kedves jubilánsaink, szeretnénk most mindannyiuknak köszönetet mondani a példáért, amit mutatnak, a türelemért, a szeretetért, amellyel családjukat, barátaikat, közösségüket gazdagítják. Kívánjuk, hogy hátralévő években is kísérje önöket egészség, békesség, derű és az a tudat, hogy szeretettel gondolunk önökre. Engedjék meg, hogy egy gondolattal zárjam, az ember addig fiatal, amíg képes szeretni és hálát érezni. Legyen ez a mai nap a hála és a szeretet ünnepe, önökért, önökkel együtt. Isten éltesse mindnyájukat, sokáig jó egészségben, szeretetben. Most pedig felkérném Bolya Szabolcs polgármester urat, hogy tartsa meg ünnepi beszédét. Vážení prítomní, srdečne vás vítam na našej dnešnej slávnosti, počas ktorej si opäť pripomíname, že medzi nami žijú ľudia, ktorí možno nežijú v centre pozornosti, no o to viac si zaslúžia našu vďaku a uznanie. Ste to vy, naši najstarší, naše babičky a detkovia. Október bol mesiacom úcty k starším, preto mi dovoľte, aby som sa dnes obrátil na všetkých našich seniorov, ktorí si túto slávnosť budú môcť pozrieť aj prostredníctvom obecnej televízie. Milí naši seniori, od tých čias, keď ste držali za ruku svoje deti pri ich prvých krokoch, pomáhali pri prvých slovách,
čítali rozprávky pred spaním a ďalej sledovali ich pokojný spánok, už ubehlo veľa rokov. Deti dávno vyrástli, vytvorili si vlastné rodiny a vy ste pochopili, že najväčšie šťastie sa ukrýva práve v nich, vo vašich blízkych, priateľoch, ľuďoch, ktorí o vás úprimne stoja. Roky sa možno podpísali na vašej tvári, ubrali z mladíckej sily, no každé obdobie života má svoje čaro a hodnotu. Starnutie je prirodzenou jesennou kapitolou nášho života. Kapitolou, ktorá prináša múdrosť, zrelosť a pokoj. A hoci sa môže zdať, že jeseň je mlistá a tichá, nesie v sebe krásu farieb, vôňu spomienok a teplo domova. Táto fáza života je výnimočná aj tým, že môžete odovzdávať skúsenosti, rady a životnú múdrosť mladším generáciám. Môžete sa venovať svojim záľubám, priateľom, rodine a pritom stále nachádzať radosť v tom, že ste dôležitou súčasťou našej komunity. Vaše slová, nápady a postrehy pomáhajú, aby sa naša obec stala ešte krajším a srdečnejším miestom na život. Milí naši seniori, milí jubilanti, v mene svojom i v mene celej obce vám prajem vnútorný pokoj, zdravie, pevnej rodinnej putá a mnoho radostných chvíľ. Nech vás obklopuje láska, úcta a pozornosť vašich najbližších. Nech je jeseň vášho života pestrá, pokojná a naplnená krásou každodennosti. Dnešný program sme pripravili pre vás s láskou a úprimným potešením. Prajem vám, aby ste sa medzi nami cítili príjemne a aby vám dnešné chvíle zostali v srdci ako milá spomienka. Tisztelt jelenlévők! Szeretettel köszöntöm Önöket a mai ünnepségünkön. Ma ismét azok felé fordítjuk figyelmünket, akik csendben, szerényen, de annál nagyobb értékkel vannak jelen mindennapjainkban. Önök felé, kedves időseink, nagymamáink és nagypapáink felé. Mivel az október az idősek hónapja volt, az idősek iránti tisztelet hónapja, engedjék meg, hogy e jeles alkalomból mindazokat köszöntsem, akik most velünk együtt, vagy a falu televízióján keresztül osztoznak az ünnepi pillanatokban. Kedves szépkorúak! Sok év telt el azóta, hogy gyermekeiknek segítettek az első bizonytalan lépésekben, megtanították kimondani az első szavakat, mesét olvastak nekik elalvás előtt, majd szeretettel betakarták őket, és gyönyörködtek békés arcocskájukban. Az évek repültek, a gyerekek kirepültek a fészekből, de az legnagyobb öröm továbbra is a családban, a barátokban, az önök körül élő, szerető emberekben rejlik. Az évek nyomot hagynak mindannyiunkon, de az élet minden szakaszának megvan a maga szépsége is. Az időskor, életünk ősze, a beérett gyümölcsök, a bölcsesség és a csendes derű időszaka. És bár sokan a ködöt és a szomorúságot társítják hozzá, valójában az ősznek, a színek, az emlékek és a megérdemelt pihenés ideje. Életük jelen szakasza különleges, átadhatják tudásukat és tapasztalataikat a fiatalabbaknak, több idejük jut beszélgetésre, kedvenc elfoglaltságokra, és arra, hogy megéljék, mennyire fontosak a család, a közösség és az egész falu számára. Községünk hálás minden gondolatért, ötletért, javaslatért, amelyet önöktől kap.
hiszen önök teszik teljessé és emberibbé közösségünket. Kedves időseink, kedves jubilánsok! A magam és az egész falu nevében kívánok önöknek békét, egészséget, szeretetet, és azt, hogy mindig legyen valaki, akire számíthatnak, aki meghallgatja önöket. Legyen életük ősze színekben gazdag, szeretettel és örömmel teli. Mai ünnepségünket őszinte szeretettel készítettük. Kívánom, hogy érezzék jól magukat, és őrizzék meg a mai nap emlékét szívükben még nagyon sokáig. Ďakujeme pánovi starostovi za jeho slávnostné slová. Nasleduje odovzdanie pamätných listov a darčekov, ako aj podpisovanie kroniky. Prosíme, aby tí, ktorí budú menovaní, pristúpili dopredu. Samozrejme, akým to ich zdravotný stav umožňuje. Köszönjük szépen polgármester úr ünnepi szavait, most pedig az emléklapok és az ajándékok átadása, valamint a krónika aláírása következik. Kérem, hogy akit szólítom, fáradjon ki, természetesen amennyiben mozgása engedi. Vážení jubilanti, tisztelt jubilánsok! 70. výročie narodenia oslavujú následovní jubilanti. Gratulujeme im. 70. születésnapjukat ünneplik a következő jubilánsaink, szívből gratulálunk. Magiszter Milan Holota, Nedesovszki Márta, František Bradács, Wojciech Hogenbuch Béla, Alžbeta Gyurisová, Gyuris Erzsébet, Karol Pintes Károly, Peter Miskó Péter, György Tóth György, Katarína Adamecová, Adamec Katalin,
Csepéc Lajos, Stefan Groman István, Ladislav Récsei László, Veronika Racková, Rackó Veronika, Köszönöm szépen. Zoltán Kecskés Zoltán, Stefan Slamka István, Julius Menyhárt Gyula, Danka Urbanová, Urbán Danka, Katarina Kurcová, Kurz Katalin, Katarina Bordácsová, Bordács Katalin, Helena Csizmadiová, Csizmadia Ilona, Géza Józsefik Géza, Rozália Misková, Miskó Rozália,
másik szemüvegemben. Mellé még egy. Nagyon szép cél. Ludmila Csermáková, Csermák Ludmila. Köszönöm szépen! Inzsinier Stefan Mócár, Mócár István mérnök. Ján Kónya, Kónya János. Gabriela Kisová, Kis Gabriela. Tibor Kis, Kis Tibor. Még öregettünk. Ezt se hittem el, hogy ezt megírem. Jaj! Mária Dvoráková, Dvorák Mária. Marta Halászová, Halász Márta. Anna Karakánová, Karakán Anna. Pevné zdravie prajeme jubilantom, ktorí oslavujú 75. výročie narodenia. Erőt, egészséget kívánunk a 75. életévüket betöltött ünneplőknek is. Ladislav Kis, Kis László, Blanka Hrdá, Hrdá Blanka, Lubica Dávidíková, Dávidík Lubica,
Száll, mint szürke por, és a perc hordja el. Azért vannak a jó barátok. Magister József Kubica, Kubica József, Magdaléna Juhászová, Juhász Magdolna, Marta Kovácsová, Kovács Márta, Magister Tibor Varga, Varga Tibor, Alexander Kis, Kis Sándor, József Tóth, Tóth József, Zuzana Modróckiová, Modrócki Zsuzsanna, Hipolit Štefan, Štefan Hipolit, Imrich Varga, Varga Imre, Štefan Kutruc, Kutruc István, Mária Gyurisová, Gyuris Mária, Pavol Stanko, Stanko Pál, Agnesa Kalmárová, Kalmár Ágnes, Charlotta Jezsová, Jezsó Sarolta, Gertruda Béresová, Béres Gertrúd, Helena Slisková,
Milan Sliško, Helena Rotová, Viera Sallerová, Udržím, ja môžem. Ten vedľa mňa na jeden hospitál. No ty? Áno. Mi sa nestane. Jozef Medveď, Katarína Szakálasová, Szakálas Katalin, Juraj Deák, Deák György, Ladislav Izsák, Izsák László, Anna Horvátová, Horváth Anna, Tibor Kis, Kis Tibor, Mária Bolyová, Bolya Mária,
Ja, hogy ide mellé, mellé. Látom, nem nagyon látom. Klára Balogová, Balog Klára. Igen, mondtam, hogy én maradok a 20-szor. Magyarul írjam, ahogyan szeretnél. Nagyon szépen köszönöm, köszönöm szépen. Zo srdca blahoželáme jubilantom, ktorí oslavujú 80. výročie narodenia. Szívből gratulálunk 80. életévüket betöltött ünnepeltjeinknek is. Alžbeta Simonová, Simon Erzsébet, Alžbeta Pinkeová, Pinke Erzsébet, Mária Dékányová, Dékány Mária, Rozália Mészárosová, Mészáros Rozália, Oda lehet a asztalra, és itt mindjárt a második, nyugodtan foglalj helyet. Nagyon szépen köszönöm. És itt a végén a neve mellett foglalja helyet Anna Kisová, Kis Anna, Ruzsena Lökijová, Löki Ruzsena, Irena Pörsöková, Pörsök Irén, Helena Ivaničová, Ivanič Ilona, Terézia Boriová, Bori Terézia, Eva Šmidová, Šmid Éva, Mária Buglosová, Buglos Mária, Ján Morvai, Morvai János,
Köszönjük szépen. 85. výročie narodenia oslavujú naši jubilanti, ktorým zo srdca blahoželáme ku krásnym narodeninám. Szívből gratulálunk a 85. életévüket betöltött ünnepeltjeinknek egy csodás születésnap alkalmából. Margita Juhászová, Juhász Margit, Milan Zsidek, Zsidek Milan, foglaljon helyet. Csak úgy, ahogy van. Nincs kukka. Egy félnapon itt puszik. Csak. František Biter, Biter Ferenc, Vilma Kontermanová, Konterman Vilma, Helena Halászová, Halász Ilona, Alžbeta Tótová, Tóth Erzsébet, Margita Kastnerová, Kastner Margit, Mária Repková, Repka Mária, Magiszter Ján Hegedűs, Hegedűs János, Gizela Bábszká, Bábszki Gizella, Milyen szépen írtam mindig.
Rozália Vyskočilová, Vyskoči Rozália. V 90. výročie narodenia oslavuje pani Terézia Miklejová, gratulujeme jej a prajeme pevné zdravie. 90. születésnapját ünnepli Mikle Teréz, szívből gratulálunk és jó egészséget kívánunk neki. V 91. výročie narodenia oslavuje pani Alžbeta Nagyová, gratulujeme jej a prajeme veľa zdravia. 91. születésnapját ünnepli Nagy Erzsébet, szívből gratulálunk neki és sok egészséget kívánunk. Prajeme hodně zdravia ešte veľa pokojných dní jubilantom, ktorí oslavujú 92. výročie narodenia. Jó egészséget, nyugodt meghitt éveket kívánunk sok szeretettel a 92. életévüket betöltött ünneplőknek. Barbora Vavrová, Mária Ivanicsová, Ivanics Mária. Všetko najlepšie prajeme jubilantom, ktorí oslavujú 93. narodeniny. Mindebből a legjobbat kívánunk a 93. születésnapjukat ünneplőknek. Jolana Fodorová, Fodor Jolán, Mária Liszková, Liszka Mária, Alžbeta Kucmanová, Kucman Erzsébet, Anna Csepigová, Csepiga Anna. Pevné zdravie prajeme jubilantom, ktorí oslavujú 95. výročie narodenia. Erőt, egészséget kívánunk a 95. életévüket betöltött ünneplőknek. Inzsinyér František Kovács, Kovács Ferenc mérnök, és Terézia Hortajová, Hortai Terézia. Zo srdca blahoželáme a prajeme veľa zdravia jubilantom, ktorí oslavujú 96. narodeniny. Szívből gratulálunk és nagyon sok egészséget kívánunk a 96. születésnapjukat betöltött ünnepeltjeinknek is. Rozália Pupáková, Pupák Rozália, és Rozália Marcibálová, Marcibál Rozália. Ďakujeme za pozornosť, prajeme vám krásne popoludnie a dobrú zábavu. Köszönöm a figyelmet, további szép délutánt és jó szórakozást kívánok. Senkinek ilyen jó káraván, annál a volatake.
Azt hitt, hogy ő szerelme játék hercsukán, hogyha csak maradni vágyol engem elkerül vigyáz. Érde csókat más leántól, szedd a vízet más irányba, így velem ne kezdj, velem ne játsz. Hely, rózsám, már rég mehetsz, hely, rózsám, elmehetsz. Mondom, misén, ott más csókot összeszedsz, ha már le engem szeretsz. Hely, rózsám, már rég mehetsz, hely, rózsám, elmehetsz. Mondom, misén, ott más csókot összeszedsz, ha már le engem etikett, erre cilikén, rég fütyölök én,
csak őszintén. Nem loptuk mi az időt, néhány évvel ezelőtt. Szívünk sose fájt, és ezt a szabályt fújtunk, mikor évfél fele jár, hogy a szüret előtt már nincs elég időnk, ez az esküvő. És azután majd ászótra megyünk, és hegyen-völgyön boldogok leszünk. Majd oda viszlek téged, cicám, ahol csak ezt húzza a cigány. Azt húzza déli bábos Hortobágyon, egy kis kurta kocsmában, mert a jóbort úgy imádom, hát ott értem jól magam, keresem engem a családom, sohasem üvegek a dínom a ránom, a déli bábos Hortobágyon, minden páli mutatom. Mert jobbitolt, most sehol sem találsz, a Sobrióska szintén oda jár. Az asztalon nagyot kocogok, s 100 icével gyertyát hozatok. Mert igen nehezek a borok, s velem az egész csárga forog. Így forog déli bábos Hortobágyon, egy kis kurda kocsmában, mert a jóbort úgy imádom, hát ott érzem jól magam, keresem engem a családom, sohasem üvegek a dínom a ránom, a déli bábos Hortobágyon, minden páli mutatom. Keresem engem a családom, sohasem üvegek a dínom a ránom, a déli bábos Hortobágyon, minden páli mutatom. Milí diváci, týmto sa náš dnešný program končí. Ďakujeme vám za pozornosť a do najbližšieho stretnutia vám prajeme pokojné a príjemné dni. Dovidenia. Kedves nézőink, ezzel mai műsorunk végéhez értünk. Köszönjük megtisztelő figyelmüket, és következő találkozásunkig kívánunk Önöknek szép, gondtalan napokat. Viszontlátásra!